Előre is megértést kérek a tisztelt nézőktől és hallgatóktól, hogy az én magyar nyelvtudásom a konyha nyelv alsó fokánál még aljább van. De amennyit tudok, és ahogy tudok, meg fogom mondani. Kezdjük azzal, hogy a németek megtámadták, tehát bevonultak 41. áprilisába Bánátba. Mielőtt ezt megmondanám, amennyire emlékszem és tudom, nem vagyok történész, nem átéltem ezt az éveket. Mikor telepedtek le a zsidók és mikor a németek Bánátban? Hogy mikor jöttek, mikor telepedtek le a zsidók, azt nem először letelepedtek a zsidók, nem tudni. Vannak feltételezések. Nagy Sándor, amikor alapította azt a várost, amely az ő nevét viseli Egyiptomban, Alexandria, akkor oda hívta a zsidókat is, az zsidó országból, hát a szomszédságban volt, hogy jöjjenek ők is oda, ugyanabban a körülményekben fognak élni, mint a görögök. Semmi különbség nem lesz a görögök és a zsidók között. És így jöttek. Ez volt az első diaszpóra a zsidóságban, utána igen sokszor volt diaszpóra. Ez volt az első. És Alexandriából akkor, nem tudom mi oknál fogva, költöztek a görög szigetekre, különösen Rodosz szigetre, és a Rodoszról jöttek az első zsidók Görögországban, az európai kontinensre. Ezek voltak az első zsidók, akik egyáltalán Európában voltak, ez a Rodosz szigetéről jöttek. Hogy meddig mentek északra, elérték ez a mai vajdaságot, nem tudni, nincsen adat. Így feltételezés pár írókra. Hogy a volt jugoszláv területen éltek zsidók, az bizonyítóan. Hát vannak archeológiai ásátások Stóbiban, az Macedóniában, vannak Duklán, Montenegróban, Szolinban, Dalmácián, és így tovább. Érthető is a római időkben, amikor a rómaik itten voltak, a római császárság, az impérium, akkor a zsidóország is ebben az impériumban volt. Tehát nem volt külön nehézség onnan ide jönni. Biztos, hogy itt is voltak, hát itt vannak a ásítások. Valamivel később, az első század vége felé, 70-es években, 72-ben körülbelül, amikor a rómaik likvidálták a zsidó felkelést a Júdeában, zsidó országban, akkor kitelepítettek, rabságba vittek, úgy tudom, 10-15 ezer zsidót, főleg Rómába, a díszdiadalon, hogy megmutassák, hogy mit értek el a római katonák, katonaság, de sok zsidó kiköltözött más országokban, más részben az óriási római impériumban. Többek között a spanyol, az ibériai félszigetre is. Később ezt a félszigetet déli, középső, főleg a déli részét a mavarok, nem muzulmán, mai arabsághoz tartozni. Ez a törzs, ott a zsidók velük ott éltek nagyon jó viszonyban. Annyira baráti volt a összekötetés köztük és ezek az arabok között, hogy voltak miniszter ebben az arab országban, sőt miniszterelnök is. És ő összekötetést tartott a hazárokkal, akik a Kaspi-tónál laktak. És az összekötetés a vajdaság, azaz az alföldi zsidók keresztül ment, hogy hol voltak azok a zsidók, akik összekötetésben voltak, később is spanyol zsidók és a hazárok között, azt nem tudni. Nincs kizárva, hogy éppen ezen a vidéken keresztül ment ez a posta, ahogy mondhatnám.
70-es években, múlt században, 70-es években nem messze Újvidékről, Csélyben, az mostani Csellárevonán véletlenül kiástak egy csomó cserepet, amelyeken héber betűk voltak. Nem tudni, hogy mikor kerültek és mikik kerültek oda. Itt volt egy szimpózium, egy egész sor, ismert történész, judaista is itt volt Újvidéken, erről beszéltek, hogy honnan kell, hogy kerülhettek ide ezek a cserepek, és úgy gondolják, hogy a nagy népvándorláskor 500-600-ban, az első millénium közepén, amikor ide jöttek Ázsiából a népek, akkor velük jöttek ezek is, hogy ezek a hazárak voltak-e, vagy délről jöttek ki, azt nem tudni. Minden esetre itt voltak már akkor zsidók. Amikor 1492-ben a Kolumbus elindult Amerikába felé, hogy keresse a nyugati utat Indiába, akkor az is egy hipotézis, hogy ő azért indult útnak éppen abban az évben, hogy tudta, mert ez nem volt persze titok, hogy a spanyol királyné, a Kasztíliai Izabel és az aragóni Ferdinand kiűzik majd a zsidókat, ha nem térnek át a katolikus hitre. Sok zsidó nem tért át, és Kolumbus ezzel az úttal akarta biztosítani a zsidóknak, hogy elérjék a nyugat felé az Indiát, hogy ott éljenek, mert Európán keresztül az nagyon terhes volna, és nem biztos volna. A hajóval indultak keletre, mert a nyugati út még nem volt, Kolumbus még nem találta meg ezt az utat, amikor őket kiűzték Spanyolországból. És a törökök nagyon szívesen várták őket, sőt, a török szultán hajókat küldött velük, hogy biztosítsák őket, az útjukat Törökországig, nehogy a tengeri rablók, a kalózok őket megzsarolják útközben. És így a török hajók védelmében kerültek a török partokig, sőt, egy hajót maga a szultán fogadta őket. És akkor mondta, hogy milyen furcsa az én spanyol barátom, ő kiűzte az embereket, és ezzel megszegényítette az országát, de nekem ezzel gazdagabb lettem. És akkor jöttek ide a zsidók, főleg lassanként éjszakra indultak a török partokról, és legnagyobb részük Thessalonikiban telepedett le, és onnan jöttek erre is. Mert ahogy a török csapatok később a 16. században mentek Bécs irányában, észak irányában, velük a zsidók is mentek. És abból az időből írásban is biztosítva van, hogy zsidók 16. században már voltak Bánát területén. A legnagyobb akkori bánáti város Temesvár volt, ott vannak adatok, amik még ma is megvannak, hogy éltek zsidók Temesváron, és más helységekben is Bánátban. Amitről most ön mesél, ez a szultán Szulejmán idejéből való ez a Szefárd zsidók volt. Héberül Spanyolországot Szfáradnak mondják, és a szfáradi zsidókat azok Szefárd zsidók, spanyol zsidók, annak jön az a szó Szefárd. A törökök között éltek, és másodrangú polgárok voltak, de nem voltak, az életük nem volt veszélybe lett volna. És amikor a törökök vissza kellett, hogy vonuljanak, akkor velük a legnagyobb számban a zsidók is kivonultak a törökökkel. De nem minden, azok itt maradtak, különösen a 17. század utolsó évében, és itt voltak, vannak adatok arról, hogy itt voltak. És amikor a pazarovocai békében 1718-ban törököknek ki kellett üríteni Bánátot, akkor Bánát egészen
üres maradt, kevés lakósa volt, mert ebben a 150 évben, amik itten Bánátban tartózkodott, Bánát egészen tönkre ment. A csatornákat, a kis folyókat, patakokat elhanyagolták, és az egész Bánát, majdnem az egész Bánát egy mocsaras vidék volt, kevés laknivaló föld maradt. És kevesen is éltek itt, de azok nem voltak mások, mint szerbek és románok, akik itt voltak. És amikor a törökök kivonultak, akkor a Habsburgi monarchia Bécsben elhatározta, hogy Bánátot benépesíti, mert a Bánát üres, a határ a törökökkel, csak a Duna volt. Ez nem volt nagy probléma a törököknek átjönni a Dunán és harácsolni a Dél-Bánátot, Közép-Bánátot, ez nem volt nehéz elérni. Biztosítani a határt, be kellett népesíteni ezt a vidéket. És akkor elhatározta a Habsburg monarchia, a Habsburg család, hogy Bánátot lecsapolják a vizeket, termőföldet csinálnak Bánátból, és benépesítik részben, hogy legyen munkaerő, részben, hogy legyen biztosítva a határ. Itt csak két nevet kell, hogy megemlítsük, az egyik az a Savoyai Jenő, a másik, aki ezeket a csatorna ásatásokat folytatta, ez Claudius Florimond Mercy volt. A Savoyai Jenő nagyon rossz néven nézett a zsidókra, mert úgy találta, hogy ő török kémek, és nem volt megengedve, hogy közel a határhoz lakjanak, csak nagyvárosokban volt. Tudnék, a Habsburg monarchia igen antiszemitán viselkedett, ahogy mai szóval mondjam. Például a Mária Terézia külön zsidó adót vetett ki a zsidókra, taxa judeorum, vagy az a zsidók mondták, a királyné adója. És ez lassanként mindig nagy magasabb és magasabb volt. Nem volt megengedve a zsidóknak, egész sor mesterséget, földet nem vehettek. Nem volt joguk földműveléssel foglalkozás itt tovább. A családban csak a legidősebb fiúnak volt szabad megnősülnie, többieknek nem volt ellenjoguk. De Bánátban ezt nem néztek nagyon szigorúan. Nekik fontos volt, hogy minél többen jöjjenek ide. Ha a törvény ellen van, mégiscsak jöjjenek. És akkor a küldöncök a Habsburg udvarból mentek a küldöncök a Duna felső vizéhez, abba a vidékre, ahol a Duna forrása van, Rajna folyó középső részére, Dél-Németországok, kis országokban, Észak-Spanyolországból, Tirolból, a mai Kelet-Franciaországból verbúvolni a lakosokat, hogy jöjjenek oda. Sokan jelent, sokan, aránylag sokan. Mert az a vidék igen szegény volt, a sok éveken át folyó hercegségek közötti háborúból, a francia-német háborúból sokan megszegényedtek. Sok volt közöttük alkoholista, nem voltak jó munkások, és a feudálisok szívesen engedték ezeket, hagyd menjenek, nem kell törődni velük. És ide jöttek délben, és velük jöttek a zsidók is. Ezek voltak az első németek, akik Bánátba jöttek. Ez volt a 18. században volt, hogy akkor jöttek ide a németek, a zsidók sokkal előbb már, amit említettem, elő voltak itt. Amikor Ferenc József jött a trónra, akkor ő egészen másképp viselkedett a zsidókkal szemben. Mondani lehet majd, hogy nem filoszemitának, de minden esetre sokkal-sokkal másképp volt. Úgyhogy a zsidók nagy számban jöttek Kelet-Európából,
különösen Magyarországra, de az osztrák területre is. Úgyhogy 1918-ban Magyarországon már 7-800 ezer zsidó élt, különösen a észak-keleten, keleten és Budapesten. Nem újság, azt mondom, hogy valószínűleg a zsidók sokat hozzájárulták, hogy a Magyarország gazdagabb ország legyen, mint amennyi volt azelőtt. Abban az időben a Bánátban is a lakosság száma megnőtt. A népszámláláskor, amit a 18 után a Jugoszláviához az akkor szerb-horvát-szlovén királyságnak nevezett, később kapta csak a nevet Jugoszlávia, 1922-ben volt az első népszámlálás, tehát 3 vagy 4 évvel a háború befejezése után, akkor az nem nemzeti alapon lett fel megszámolva a lakóság, hanem az anyanyelv alapján. Úgyhogy német anyanyelven körülbelül 2000 zsidó is van felírva. A szlávin zsidók, hogy a vallásuk, az is fel lett jegyezve, mózesi vallású volt. A második számlálás, azaz az utolsó jugoszláv királyságban, 31-ben volt, 40-ben kellett volna lennie, de akkor már háború volt, és persze erről szó sem lehetett. Akkor 31-ben Bánátban körülbelül 530 ezer Bánát annyi lakósága volt, abból a 530 ezerből körülbelül 250 000 szerb volt, 120-130 ezer német, valamivel több 100 000 magyarnál, a többi szerb, a többi román, szlovák volt, és több más nemzetiség. Körülbelül akkor Bánátban 4200-300 zsidó lehetett. Majdnem egy harmada Becskereken lakott, a mai Zrenjaninban. Kevés falu volt, nem itt legalább egy-két zsidó család. Kisebb községekben valamivel több volt, a városokban igen több volt. A viszony a németek és a zsidók között, a két háború között, itten egész rendben volt. Nem volt nagy barátság a két nemzet között, de nem is volt semmi ellentétes. Meg kell jegyezni, hogy az itteni németek, vagy akik saját magukat sváboknak mondták, a svábok és a magyarok között volt különbség. Tudni, a magyar hatóságok, amikor meglett az új határ vonva, a mostani határ is, a magyar lakosság direkt, fizikailag direkt az anyaországhoz lett kötve, hát az mennyi van a mondjuk Szabadkától Szegedig, hát ez egy macskaugrás, Horgos, Röszke, ez pár kilométer van köztük. A németekkel, és az különösen Magyarországról szították azt a hitet, hogy ez a határ csak egy provizórium, visszajön majd az itteni magyarság is Magyarországhoz. És az itteni állam, a jugoszláv állam, az erfad állam, igyekezett a németeket meggátolni már amennyi lehetett, hogy ne magyarosodjanak el. És nekik több engedélyt adott, ha úgy lehet mondani, mint a magyarságnak. És különben ők is az anyaországoktól, hanem 1000 kilométerrel voltak. Nem volt az az összekötetés, mint a Magyarország a magyarsághoz. Ők főleg törődtek a saját községükkel, a saját székelyükkel, a pár községgel legfeljebb, ami körülöttük volt. Volt egy pancsovai ügyvéd, dr. Kremli, aki még az osztrák-magyar idejében, 1890, nem tudom hányban, egy német pártot alakított Bánátban, de ennek nem volt semmi jövője, és nem is volt semmi befolyása a körülmények változásához. És amikor 18-ban az állam
az a királyság idején, akkor ezt felújította a pártját. De nem volt szerencséje akkor sem. De 22-ben megalapult az úgynevezett Kultúrszövetség, Kultúrbund. Ez a Kultúrbund tényleg Kultúrbund volt. Igyekszett az iskolákat, a könyveket, a német történelmel foglalkozni. Voltak pár, úgy mondjam, fiók, szövetsége, fiók, egyesületek, mint a vadász, német vadászok között, de nagyon messze volt a politikától. Természetesen ez egészen másképp keletkezett, amikor a január 30-án, 1933-ban Hitler átvette a hatalmat. Már 35-ben Németországban, 35-ben, de akkor más alapon változott, 36-ban alapult egy Mittelstelle centrum, amelynek az volt a feladata, hogy törődjön a német kisebbségben Németország határon kívül. Volt több ilyen centrum. És akkor Hitler 36-ban mindezt egyesítette az a Mittelstelleben, az a központi centrumban, és egy évvel később a vezetőjét kinevezte egy SS Gruppenführert, az megfelel a hatóság, a katona, a rendes katonaságban ez a fokozat, generálmajor Lorenz. Ő gyorsan mindent a Kultúrbundhoz kötötte. A vadászoktól, az írókig, a német bankoktól, voltak ilyen helyi bankok, bankoktól a malmosig, minden, ami a németséggel van összekötés, az a Kultúrbundhoz jött kötve, és a Kultúrbund egész gyorsan a német állam az itteni kirendeltsége volt. Volt hivatalosan persze követség Belgrádban, de az itteni németségnek, ez a németség már Németországhoz volt kötve. Hitler még annak idején mondta, hogy amikor megjön az alkalom, akkor a minden Németországon kívüli németet áttelepíti Németországban, mert elnémetesítették magukat, ez a 200 év alatt, amit itt éltek, és akkor jönnek mások magyar erre. És persze ezt az itteni németek nem vették szívesen, mert ezt megszoktak. Volt a bizonyos alapa annak, hogy itt akartak maradni. És ha elmentek volna Németországba, akkor jöttek volna, ahogy szerbül mondják, dógyos, ki csak jött-ment ide. Nem volt az a tiszteletük, amit itt volt nekik. Abban az időben a német fiatalok százszámra kaptak stipendiumot Németországból, hogy oda menjenek tanulni. És ottan elnácisodtak. Nácik lettek. És amikor visszajöttek szabad nyári szabadságra, vagy diplomával, akkor erősen akarták a náci ideológiát érvényesíteni. És ez a Kultúrbund vezetősége nem vette szívesen, az konzervatív volt, mert persze ők is nácinak tartották magukat, de nem annyira erősen vagy revolucionális alapon, mint ezek a fiatalok. Neue Rungen társaság volt, megújítók. És ez kettő között, ez a surlódás nem tetszett a Lorenznek, és Hitler értesítette őket, akkor Hitler összeszedte ezt a társaságot, hogy ebből most vége, úgy vezetést adunk a Kultúrbundnak, és a vezetője lesz addig egy alig ismert német jogász, dr. Janko József, vagy ahogy hívták, Szep Janko. Dr. Janko bojtárkodott Délbánátban, odavalósi volt. És ő megkapta Hitlertől a jogot, hogy Führer neki, az hitevalós németek Führeré volt.
az azt jelenti, hogy sok beszéd nincs. Amit ő mond, az úgy van, pont, nincs más erről beszélni való. És ő németeket, az itteni svábokat legnagyobb ütemben, hivatalosan a németországi törvényhelyezként oda fordít, arra az irányba fordította. Állítólag 98%-a az vajdasági, különösen a bánáti németek között, németek közül a kultúrbomba volt, és az, ami az, és azt jelenti, hogy itt náci pártság, pártak lettek. Az idősebbek, középkorúak, igen sokan nem nézték ezt jó névvel, nem szerették ezt a náci társaság ideológiáját, de fiatalság az kivétel nélkül, majdnem kivétel nélkül oda tartozott hozzá. Ez így volt 41. április 6-áig, amikor kitört a háború, akkor kezdődött tulajdonképpen a holokauszt. Bánát Hitler annak idején megígérte a magyarok Hortinak, hogy amikor bemegy az étesik Jugoszlávia, Bácska, Bánát, Baranya, Murakköz, ez mind Magyarországhoz fog tartozni. De amikor a hármas pakt, német-olasz-japán pakthoz Jugoszlávia is hozzájárult, akkor két nap, az március 21-én Bécsben, a Belvedere kastélyban, Városkonszept központjában aláírták, akkor két nap után azt a kormányt puccsal eldobták, és egy új kormány. Az új kormány elfogadja azt a paktumot, a hármas paktumot a németekkel, de itt úgy mondta, ezeknek nem lehet, ennek nem hiszek, megtámadjuk német, megtámadom Jugoszláviát. És 10 nap után meg is támadta, április 6-án. Szóval 7-én, amikor ez a puccs volt Belgrádban, pár nap múlva magához hívta Stójai Dömét. Stójai Dömé Németországban a Magyarország követe volt. Stójai Dömé tulajdonképpen Sztojkovics Dimitrié volt, de verset, de magyarosította a család a nevet, és magyar követő. Stójainak mondta, hogy üzenjenek Hortinak, hogy nem bírja mostan átadni Bánátot Magyarországnak, mert Bánátot annak idején egy részét megígérte a románoknak is. És akkor Romániában a kormány volt Antonescu tábornok, Ion Antonescu. Azt mondja, neki nagy nehézségei vannak Romániában, és ha most odaadom a Bánátot Magyarországnak, akkor neki még rosszabb lesz a helyzete. És ő készült az orosz háborúra, a szovjetek ellen, és nem volt érdekében, hogy Romániában zűrzavar legyen. És pár hónapig legyenek türelmesek, akkor Bánát majd visszajön Magyarországhoz. Hát ez a pár hónapból 3 év lett, és nem ment vissza Magyarországhoz. Abban a pillanatban, amikor a jugoszláv hadsereg kivonult Bánátból, háború kitölt 6-án, április 6-án, akkor a hadsereg már 8-án, 9-én kezdett kivonulni Bánátból, és ki is vonult. Egy kis csapat, nem tudom, hogy maradt Alibunár környéken, ez egy helység Dél-Bánátban, ott összeütköztek a németekkel, és voltak minden két oldalon pár áldozat, halálos áldozat. De ez a csata nem tartott még egy napig sem. És utána a németek nagyon megbosszulták a saját haladit a körül szerb hatóságon a barazaknak. Semmi közük nem volt ehhez a csatához. De nem fontos, de nem ez a lényeg. A Bánátban pár helyen jöttek be a németek, német csapatok. 13-án, 4-én, 5-én, valószínűleg attól függött, hogy mikor jönnek be, hogy melyik részén voltak a német katonák elhelyezve. Amikor részmobilizáció volt Jugoszláviában,
március 21-e után körülbelül 6000 német fiatalt, akit behívtak a katonaságba, átszökött Magyarországra és Romániába. 6000, az nem kis szám. És ezek a bevonuló német hadsereghez csatlakoztak, mint vezetők. Hát idevalósiak voltak, tudták, hogy hova és merre kell menni, milyenek hol vannak, milyen lakósok. És még mielőtt bejöttek volna a német csapatok Bánátba, már a megszervezett az a Mittelstelle már előbb meghatározta, hogy voltak itt civilek, akik már fegyverrel a kézben várták a német csapatokat. Hogy mennyire volt ez katonasítva, volt abár már a követség Belgrádban normálisan működött, volt két titkos rádióállomás. Az egyik itt volt Újvidéken, a Kulturbund helyiségében, az a mai Bászesztágy utcában, Galéria téren, most a vasút már vezetősége van ide elhelyezve. Itt volt egy titkos rádióállomás, és egy titkos rádióállomás volt Versece. És onnan küldték az értesítéseket Berlinbe, vagy valahova Németországba. Nem pár nappal, ahogy a hadsereg kivonult, hanem pár órával azután már megkezdődtek az atrocitások a zsidókkal szemben. Ugyanaz nap, amikor lehetőség volt, hogy nem kapnak a zsidók segítséget a hatóságoktól. Elsősorban becsukták a jobb módúokat, az ismertebb zsidókat, és tőlük, hogy felszabadulásokért kellett befizetni 2-3 nap alatt igen nagy pénzeket. Például Becskereken, ott volt legtöbb zsidó Bánátban, kértek otthon 25 millió dinárt. Hogy ez mennyi pénz volt, onnan lehet látni, hogy egy közép értékű holdföld 5000 dinárba került. Tehát most lehet könnyen számolni, hogy mennyi ez a 25 millió, ha egy holdföld 5000 dinárba került. A bánáti zsidóság nem volt különösen jó módú. Olyan volt, mint az általános lakosság, a gazdasági helyzete volt. Igen gazdag, vagy nagyon gazdag, talán 4-5 család volt egész Bánátban. 25 millió dinár az nagy pénz volt akkor. Akkor beleegyeztek az ottani hatóságok, az új hatóságok, hogy ékszert is lehet átadni pénz helyett. És az, aki ezt majd akkor meg fogja ítélni, hogy mennyit tesz ki ez az érték, annak, hogy jó nevet kapjon a németeknél, mindig a felét mondta annak az értéknek, amit átadtak. Úgyhogy akkor mondták, hogy ez nem elég, még kell összehozni. Akkor kaptak még 2-3 napot, hogy összehozzák ezt a pénzt. Hogy egészen összehozzák, nem tudom, valószínűleg valahogy megtették. De minden helységben, ahol németek éltek, ez így volt. Összeharácsoltak, amit csak lehetek. És különösen mindjárt a zsidók ellen legprimitívebb módon, gorombán módon rátámadtak. Ott, ahol nem voltak németek, ott az atrocitások alig voltak. Például egész Észak-Bánátban, az egy északi járásban, az körülbelül 20000 lakósó volt a járásnak határtól, a magyar határtól, az Aranka patakig délre. Nem élt több mint 7-800 németnek 20000 lakos között, tehát elég volt. És az ottani lakóság nagyon várta, hogy a magyar csapatok bejönnek, mert itt nincsenek németek. Török kanizsán, a mai Novik Rizsavacot, volt egy ilyen díszkapu, melegen üdvözölünk magyar katonák, vagy így valahogy lett ez kiírva. És az ottani lakóság, a magyar és szerb, más nem volt, szerb és magyar.
török kanizsán, az körülbelül fele-fele volt, fele szerfele magyar. Egy petíciót írtak Hortinak, hogy igyekezzen minél előbb bejöjjön. Sőt, egy magyar motorizált csapat átment az északi határon Szegedtől a Tisza bal oldalára lefelé, azzal az ürüggyel, hogy ők támogassák a magyar hadcsapatokat, akik bejönnek Bácskába. És egészen Titelig ment el, ott kaptak parancsot, hogy visszatérjenek a Tisza jobb oldalára, Bácskába. Sajnos ebből nem lett semmi, pedig ezt nagyon elvártak. Én jól emlékszem, itt voltam Újvidéken abban az időben, és itt a Futoki utcán jártam, amikor hallom, két vasutas beszél az utcán, mögötte jártam. Az egyik mondja a másiknak, én megkaptam az utasítást, hogy amikor a mi hadseregünk Bácskából bevonul Bánátba, akkor menjek velük, és minél előbb igyekezzek Kikindára jönni, és átverni a vasútállomáson a szolgálatomat, amit kellett. De tényleg hittek abban az itteniek, hogy átmennek Bánátban, és átveszik a hatalmat. Sajnos nem így lett. Mindenütt irtózatos dolgok történtek. Például Versecen volt ilyen Dél-Bánát, ott legelőbb jöttek be a németek, 18. században sok német volt, meg lett tiltva a szerbeknek és a zsidóknak, hogy menjenek a járdán, csak az út közepén lehetett menni. A szerbektől ezt a tilalmat feloldották a zsidóknak, nem, és amikor némettel találkoztak az utcán, akkor meg kellett állni, levenni a kalapot, és így, amíg a német el nem ment, addig nem volt szabad mozdulni se. Ott is igen nagy pénzeket szedtek fel. Igen gyorsan átvették a központi, bátáti központi hatóságok a hatalmat minden részben. Annyira szabadon érezték magukat, hogy annak ellenére, hogy Hitler engedélyezte, hogy Bánát Szerbia, német csapatok parancsnoksága, Szerbiában Bánát is tartozzon, tehát más státusza nem lesz, mint Szerbiának. Ők május 1-re, tehát két hétre, ahogy bejöttek Bánátba a német csapatok, március 1-re ki akartak kiáltani Freie Stadt Bánát, Bánát szabad országa. Ők azzal érveltek, hogy Bánát lesz a fókuszuk, a központuk, a németeknek, a dunamenti németeknek, Szlovákiától kezdve Magyarországon, Horvátországon át, Romániáig, és itt lesz a német birodalom dél határának a védelme innen. Ők tudták azt a hitleri ötletet, hogy átviszik őket majd Németországban, hogy újból legyenek németek. Persze ők ezt nem akarták. Nem tetszett nekik, ottan egészen külföldiek lettek volna, és elveszítették volna minden hatalmat. Itten, abban az időben, szerbül azt mondják, Bogi Batina, atya istenek voltak. Annyit írtak összelopni, amennyit akartak. Egy belgrádi regírta, annyira jöttek a bánáti németek, Dél-Bánátból Belgrádba, zsidók üzleteket harácsolni, vidó lakásokat, és azt mondja, úgy nézett ki a Duna a csónakokkal, mint az egész Bánát átkötözött volna Szerbiába, Belgrádba. Mindent, amit akartak, azt elvittek. Nem volt semmi határ. Hivatalosan volt, de senki se törődött arról. Például Pancsován különösen drasztikus volt. Vasárnapon délután összejöttek a németek, férfiak, nők, kisgyerekekkel az ölükben, és akkor elkezdődött azzal, hogy antiszemita verseket megmondták be, vagy énekelték be.
különösen populáris volt az az úgynevezett Horst Wessel Lied. Horst Wessel egy német fiatal volt, aki valami összetűzésben még háború előtt a náci ellenségeivel megölték. És ez a Horst Wessel Liedben többek között az volt a egyik része. Addig, akkor lesz nekünk jó, amikor zsidó vér a késünkről fog folyni. És ilyeneket énekeltek. Persze, volt két zsidó, aki külön programjuk volt. Az egyik volt egy hajó tulajdonosa, igen, jó, igen gazdag ember volt. Deutsch, nem értem a keresztelét. Deutsch, a másik kereskedő gyárfás. Nekik négy kézláb kellett szaladni a porondon, a terem közepén, és akkor az egy Zoli volt, nem tudom, mi volt a valódi német neve. Zoli akkor ráparancsolt, most pihenés. És akkor a gyárvásnak, igen, kövér ember volt, rá kellett ülni Deutschnak a hasára. És amikor ez felborult, akkor mind a kettőt összeverték, mert rontsák a jó hangulatot a teremben. És akkor hogy a gyárpásnak a Deutsch, amikor négy kézlábra tért át, a Deutsch hasán alatt kellett volna átbújnia. Nem bírt, akkor mind a ketten felborultak, akkor megint összeverték őket, hogy megint rontsák a jó hangulatot. És a végén jött a tánc. A tánc abban állt, hogy ez a két zsidót levetkőztettek, cipőt, harisnyát, és a németek velük táncoltak. És táncoltak a bakancsban, amelyiknek szöge volt a bakancson. És ahogy táncoltak, az ilyen cipővel az ujjaikra álltak. És persze elkezdtek sivalkodni, véresek lettek. Törték a csontokat, és akkor összeverték, hogy megint rontsák az. És ilyen dolgokat csináltak. A Becskereken egy héttel, ahogy bejöttek a németek, április 20-án a Hitler születésnapját üdvözlik azzal, hogy a legismertebb becskereki zsidót, az ottani cukorgyár igazgatóját felakasztották. Pedig ez az ember mecénás volt. A város felmentette a cukorgyártól, adósoltó, mert sok munkást foglalkoztatott. Annak ellenére, hogy nem kellett fizetni adót, nagy adókat fizetett a város büdzséjébe, a város kasszájába. És minden humanitáris akciót tekintett nélkül, hogy a szerb, magyar, zsidó, német, mindent annyit adott, amennyit csak kellett ez, hogy fenn legyenek. A németeknek is, amíg nem jöttek a nácik, amikor a nácik jöttek, akkor a büdös pénzt zsidóktól nem veszik el. Miért volt az a pénz büdös, az másodra tartozik. Ez így volt, felakasztották április 20-án az egész társaság előtt összejöttek. Furcsa és csúnya dolgokat csináltunk. Értem, nem Becskerek, az a ma már ez bevárosodott fel, épületek lettek felállítva, de annak idején még ugye mező volt a város peremén, Bagljas. Ottan lettek a kivégzések végbehozva. És ottan, ahogy akasztották őket, akkor a felakasztottak, cilindert raktak a fejükre, cigarettát dugtak a szájukba, és akkor így fényképezték őket, a kisgyerekekkel együtt, és kinevessek. És is nézze, Kikindán a rabit befogtak a kocsiba, lóhelyet, kocsira fát raktak, és ez neki, és egy ottani svába kocsira ült, és az ostor a kezében így vezette, hogy merre húzza a rabbi a kocsit, és közben énekeljen héber mákat, vagy valamit héberül. Összeverve egészen esti, így húzogatta a város közepén, délben, akkor a város tele volt népe, és hogy a németek röhögjenek rajta.
És akkor megparancsolták, hogy reggel pontosan, ahol akkor legyen itten, folytassák azt, amit elkezdték. Hát nem jött reggel 6 órakor, mert közben ő felakasztotta magát. Tudta, hogy mi vár rá az, hogy ő is úgy fog járni, mint Elek, Viktor Elek.